Hello mindenkinek, Peti vagyok, és ez az első próba, teszt Minecraft videónk. Túl sok izgalmat ne várjatok, mi is csak poénból csináljuk meg, hogy teszteljük a frapset, hogy működik élesbe. Úgyhogy jó szórakozást, hogyha van benne bármi szórakoztató egyáltalán. Szerencsétlen. Én Máté vagyok, Snow-nak ismerhettek, talán. És itt van Itt még van. velünk Trotyinátor, aki egy büdös lov. És kidobott a szerver. De szerencsétlen. Nem, meg kerítésen álltam, és azt hiszi, hogy repülök. Az. A kis okos szerver kidobott. Ha nincs nád elég mag, bent találsz. Az! Engem is kidobott, ez tiszta poén. Kerítésen, jó, első tanács, kerítésen ne járkáljunk. Én meg nagyon okos vagyok, mert nem indítottam el az időzítőt. Úgyhogy egy pillanat. Nem, mert igazából... Te ne sétálgassál már, te szerencsétlen a búzásunkon! Úristen! Soha ne ugrálj a búz... Megütlek, ha leugrassz attól, arról az izéről, azt mehetsz újabb baltáért. No, de ez egy elég amatőr próbálkozás. Úgyhogy... De ez a szerencsétlen a búzásomon ugrál. Egyesek nem is ismerik még a játékot rendesen. Az a Trotinátor nevű hülye. Most. Bocsákos. Be sem mutatkozik a szerencsétlenje. És lebontja az ajtót. Mit csinálsz, Ákos? Tiszta poén. Nem tiszta poén, részek. Őt is kirobta. Le nem tette az ajtót. Ákos, le nem merjed még egyszer bontani az ajtót. Ja, amúgy ne lepődjetek meg, hogy nincs hang az én ezénem. Mert én hang nélkül játszok. Egy ideje, de... Nagy valószínűséggel be fogom kapcsolni azt és kipróbálni, hogy hogy működik. Úgyhogy de még ezt a részt biztosan hang nélkül fogjátok hallani. Idő... Te, van bizéd. Micsoda? Majd már hazatomból. Magad. Bent a chestbe van egy csomó. Találtam, nem kell. Én meg közben nem találom a... visszaszámláló stopperemet. Azt mondja... iroda. És még mindig nem találom, hogy de béna vagyok. Multimédia. Itt sincsen eszközök. Itt sincsen. Hallod, én felszántom az utolsó kettő izét is. Hát Istenem, de béna vagyok, nincsen időzítőm, akkor most így random fog menni még kb. Egy 5 percet, aztán elköszönünk. Na, mi van? Még nincsen? Mit mondtál? Mi? Nem figyeltem. Felszántom ezt az egészet. Ja, szántsad, jó. Nekem meg nincsen. Kapán. Hallod, vagy menjünk, azt... Na, igen, itt kapálok, aztán majd így... Az a lényeg, hogy ilyen, ha veteményes csinálsz, vedd körbe kerítéssel, és vizet rak bele, vagy érdemes akár egy vizes tóra építeni. Igen, ezt és ilyen kis sorokban, hármas sorokat kell csinálni, mert így normálisan átjárja az egészet a víz, és ha ilyen barna, akkor fog nőni, na, normálisan nőni a veteményes. Igen, mert ez a farm is, hát nem igazán látszik rajta, de ez az egész itt egy nagy tó volt. Basszus, már megint kidobott. És körülbelül ott azoknál a virágoknál spannoltunk be. Hát igazából itt elkezdtünk ásni, építettünk egy házat, itt volt egy hatalmas nagy tó. Ezt meg hát bevetettük veteményesnek. Jaj, meg ki fog dobni? Hoppá, ezt összejárkáltam, bocsánat. Ne sétálj a kerítésen. És elvileg, bocsánat, egy súgás, ha multiplayerben játszotok, ne sétálgassatok a kerítésen. De hát nem tudom, hogy mindenkinél így van-e. Mert nekünk mind a kettőnknek fel persze, van. Csak akkor, hogyha a multiplayer szerveren nincsen bekapcsolva a repülésmód. Bár ahhoz ilyen külön program kell, hogy tudj repülni. Hát egy gyere már gyere, még... mutassuk be a házat. Várj, gyere már még vissza, mert ott... Jaj, kerítésen járok. Ott egyet még üzéljél. Kapálj fel, mert összejárkáltam. Úristen. Ott van, jó, köszönöm szépen. Gyerünk.
Meg, de nem biztos, hogy mindenkinél így van. Mert hát ugye Amúgy... egyértelmű, hogy akinek nincsen feltelepítve a szerver futtatónak, ha nincs feltelepítve a repülés mod, akkor valószínűleg nem lesz semmi gond. Ha Aha. meg ha nincs feltelepítve, akkor elvileg a rácsatlakozott emberkék se tudnak repülni. De ebben nem vagyok 100%-ig biztos. Amint láthatjátok, körben van fáklyázva minden a terület a ház körül. Ez azért van, hogy a zombik, meg skeletonok, meg ilyesmik ne spavnoljanak be. És És mi ne ez a kelljen annyit spavn? harcolni velük. Spavn, Csak egy olyan jó érdekességet így így lenni azért velük. elmondok, hogy fényezzük magunkat. Körülbelül ez a harmadik nap, amióta ezen a szerveren játszottunk. Kettő kifáklyázott dungeon találtunk, ami persze most rossz helyen jöttem be. És hát kettő dungeon találtunk, Mind amit mindig. sikeresen kifáklyáztunk. Köszönöm. Két dungeon találtunk, amit sikeresen kifáklyáztunk. A harmadik... Hú, ez mélyen lila rózsaszín. Biztos a textúra Milyen csomag lila miatt. rózsaszín? A textúra csomag miatt, amit használok. Lila meg rózsaszín. Tehát kettőt sikeresen kifáklyáztunk, a harmadikat, meg olyan kis aranyos Disznó volt. forog benne. Nekem egy Amúgy madár. jó helyen jöttél Nem, be, te az is disznó. szerencsétlen. Jó, Máté. Nézd, itt is ki lehet menni. Jó, harmadjára is el fogom mondani, Most. tehát kettő dungeont már sikeresen kifáklyáztunk 3 nap után. A harmadikat pedig olyan ADBD volt a gép, hogy miközben a mapot generálta, egy dungeont begenerált a spawn spot alá, úgyhogy azt tudtuk, hogy soha nem is fogjuk tudni kifáklyázni, Felszedtél a kézemet? Ó, betörni Isten. oda, felszedtem, hát alulam szedted ki. Jó van, de akkor Úgyhogy is. eddig van 3 dungeonünk. Mindegy, maradjon nála. Igazából még azt szerettük volna megcsinálni, hogy ez egy random generált map, és egy Survival Island-en akartuk igazából az első videót felvenni, azonban mint minden nekem elsőre nem is jön be, ez se sikerült. Egyszer próbálkoztam eddig belevarázsolni a multiba, nem sikerült. Ha valaki tud egy értelmes magyar, jó lehet angol tutorial videót is, akkor küldje el, vagy videóválaszként jelölje meg, mert már kezdem túl érdekessé válni ez a map igazából számomra, nem tudom Máté, te hogy vagy vele? Nekem mindegy, én jól el vagyok, csak ezek a barmok nem jönnek le bányászni. Na gyerünk, mutassuk meg a Ezek házat. a barmok, az vagyunk te, én, meg Troginátor, aki nem beszél semmit. Az sem biztos, hogy itt van egyáltalán. Na, ez a házikunk, itt a főbejárat. Van itt egy másik Itt bejárat konyha, is. ezt én építettem. Úristen. Várjál. Ah, itt Itt a szóval. konyha, hú, de gyönyörű, van egy Ah, chest, amiben... Hú, mennyi minden van. Ott egy TNT. Négy darab kályha. Itt a hálósz... Az egyik. És... na. Gyere már te! A másik Gyere már! dolog az, hogy egy kanapé, egy kép fölötte. Itt van egy bánya vasút, ami igazából még csak épül, mert nincs... Mert nincs még... feljönni nem lehet vele. Nincs még lefele sem, mert még nincs elég aranyunk, hogy ilyen... powered ezért építsünk. Ilyeneket. Tudjátok, ami Gyere már! hajtja is a vonatot. Vagy a kis vagonokat. Itt van a kincsesbe, itt egy még egy hálószoba. Máté, Peti, Ákos. Itt a kincses terem. Hú. Nagyon komoly kép. Kizárlak. Vannak még az Bezárlak akkor. olvasztandó, vagy nem tudom, hogy mondják, cuccok, amiből most nincsen szerencsére semmink. Illetve a kész cuccok, amiből, hát mondjuk... értékes cucc, Szintén egy nincs lámpást semmink. beteszek, 64 szenet meg, jó. Ennyi bőven elég lesz. Igazából vannak cuccaink, csak nem ide raktuk be. Nem jössz ki a nem. francba. Nem Fent. ide raktuk be, hanem két másik chestbe fent, meg itt van egy másik, amit igazából használni szoktunk. Gyémánt Ebben cuccaink még található meg igazán minden. nincsenek. Nekem van egy gyémánt kardom, egy gyémánt ásom. Máténak pedig azt hiszem van egy kardja, egy kapája. Vagy kapád Egy nincs? kardom, egy ásom, meg egy csákányom, amiből a csákány mindjárt tönkre megy. Azért kéne gyorsan 3 gyémántot találni, mert főleg én bányászok. De hát én És igazából nem olyan Petrétnek szeretek ez bányászni. igazán kell. Hát nem mondom azt, Na hogy gyere tudni. te! Nem mondom azt, hogy tudni illik, mert igazából nem illik tudni. Én egyedül nem tudom, ilyen obszidián rajongó vagyok.
Igaz, hogy multiban még nem működik a Nether, csak különféle pluginokkal, de én azért szeretem kibányászni meg begyújtani. És Igen, erre kell, mert egy nagyon megint majdnem picit más laggolok. irányba mentem. Tehát én bányászni igazából nem szeretek, inkább házat építeni, vagy farmolni. Ezek azok, amiket úgy igazából kedvelek. És szerintem a bányászkodásainkat majd pedig a következő részbe. Máté, köszönjünk el. Sziasztok! Hello!